Angi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya eva cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 So let's just kind of look over this chapter and see why it's a good chapter and why you should like it. Tekintsük át ezt a fejezetet, és nézzük meg, hogy miért van az, hogy ez egy igenis nagyon jó fejezet, és szeresd It ezt. begins with a question from Dhritarashtra. Kérdéssel kezdődik Dhritarashtra kérdésével. Dhritarashtra, the word Dhritarashtra literally means someone who's stealing land. Dhritarashtra, ez szó szerint, ez egy ilyen beszélő név, és szó szerint azt jelenti, hogy aki ellopja a földet. He was a blind king. Ő egy vak király volt. But he was not only blind materially, he was also blind spiritually. De nem csak anyagilag, hanem lelkileg is vak volt. And his evil son, Duryodhana, managed to steal away the throne from the proper persons who were the Pandavas. A gonosz fia, Duryodhannak sikerült ellopnia a földet, a trónt a jogos örököseitől, a pándaváktól. The Pandavas are great devotees. A pándavák nagy bakták. They didn't want to fight. Ők nem akartak harcolni. So they sent a message with Krishna. Így aztán üzenetet küldtek To Krishnával. Duryodhana, that we don't want to fight. Just give us a little bit of land for each one of us 5 brothers. Csak ezért egy üzenetet küldtek el Krishnával Duryodhannak, hogy csak adj nekünk egy picike kis földet mind az 5-ünknek, egész kicsit. And Duryodhana replied, I won't give you the land under the point of a pin. És Duryodhannak az volt a válasza, hogy még egy tűhegynyi földet sem kaptok. And so a great fratricidal war began. Így aztán nagy testvérháború kerekedett. And the Bhagavad Gita was spoken just before that battle took place. A Bhagavad Gitát akkor mondta el Krishna, közvetlenül azelőtt, hogy ez a háború zajlott volna. Seeing that they were at this sacred place known as Kurukshetra, Dhritarashtra was a little nervous. Látva, hogy ezen a szent helyen, Kuruksétrán vannak, Dhritarashtra kicsit ideges lett. So he spoke the opening verse. Így ő beszélte el ezt a kezdő verset. He spoke to Sanjaya, who was a great disciple of the very powerful Vyasadeva. Sanjajának mondta ezt, aki a nagyon hatalmas Vyasadevnek volt tanítványa. And Sanjaya, he had this ability that he could see things that were going on at a great distance.
Sanjayának megvolt ez a képessége, hogy képes volt látni azokat a dolgokat, amik a távolban játszódnak le. So Dhritarashtra wanted to know from him what's the deal, what's going on. Dhritarashtra akarta tőle tudni, hogy mi folyik. So the Gita begins like this. Így kezdődik a Gita. Dhritarashtra vacha dharma chaitri kuru chaitri samaveda yuyutsavaha mamaka pandavaschaiva kimakurvata Sanjaya. He said, "Oh Sanjaya, what did my sons and the sons of Pandu do when they gathered there at Kurukshetra?" Ó Sanjaya, mit csináltak a fiaim és Dhritarashtra fiai, amikor összegyűltek ott Kuruksetrai mezőn? So the Bhagavad Gita is a very interesting book. A Bhagavad Gita egy nagyon érdekes Most könyv. people, they think that spiritual life means being a pacifist. Legtöbben azt gondolják, hogy a lelki élet azt jelenti, hogy pacifisták vagyunk. But Bhagavad Gita is spoken in a battlefield. De a Bhagavad Gita egy csatamezőn zajlik. And Krishna, God, is telling his devotee, I want you to fight and I want you to kill them. És Krishna, Isten mondja a baktájának, a hívének, hogy azt akarom, hogy harcoljál, sőt, hogy öld meg őket. So the Bhagavad Gita also represents our own life. A Bhagavad Gita a saját életünket is That jelképezi. we have a choice in life. We have to fight. Nekünk is van választási lehetőségünk az életben, muszáj harcolnunk, And we can either fight on behalf of good, vagy a jó nevében, or we can fight on behalf of things which are evil. vagy a gonosz dolgok nevében fogunk harcolni. So Arjun, when he saw so many warriors there, he asked Krishna, "You please take me in the center. I want to see who is the enemy." Arjuna megkérte Krishnát, hogy vigye el őt a csatamező kellős közepére, mert szeretné megnézni, hogy ki az ellenség. Because that's the first point. If you're going to have a battle, who am I fighting against? Mert ez az első dolog, ugye, hogyha ott van egy csata, akkor ki ellen harcolok? So Arjun, he ordered Krishna, said, "Hey, Senayor Ubayor Madhye Stapam Ratam Stapaya Me Chuta." Hey Krishna, you're my driver. Take us in the middle of the battlefield. I want to see the enemy. Arjuna tehát elrendelte, hogy Krishna vigye el őt a csatamező közepére. Akarom tudni, hogy ki van ott. So Krishna took him in between both armies. Krishna elvitte őt a két ellenséges tábor közé, And then Krishna waved his hand and said, "See the enemy?" és utána Krishna így mind a két hadseregre rámutatott, hogy nézd meg az ellenséget. It's interesting. He didn't just point at the enemy. He pointed at everybody. Nem csak az ellenségre mutatott rá, hanem mindenkire. You're all in Hungary. You don't know the American comic strips. Magyarok vagytok, úgyhogy nem ismeritek az amerikai karikatúra vicceket. You haven't missed out on very much. Nem sokat vesztettetek. But there's one strip called Pogo. And it's a strip about some animals who are living in the forest and they can talk and they do things. De van egy ilyen dolog, amilyen állatokról szól, az a Pogo a főszereplője. And there's a whole series of strips where they're having war. They're at war. És egy csomó részen keresztül harcolnak, háborúban But they never see the enemy. az állatok között, de soha nem látják az And finally ellenséget. there's a famous conclusion of that story. És van egy ilyen híres végkövetkeztetése ennek a történetnek, With Pogo, the protagonist, he says, "We've met the enemy and he's us." amikor a főszereplő Pogo arra a következtetésre jut, hogy találkoztunk az ellenséggel, és az ellenség mi vagyunk. I don't know if you had that expression in Hungary, we've met the enemy and he's us. It's a famous expression in America anyway. Nem tudom, hogy van-e ez a kifejezés magyarul, hogy találkoztunk az ellenséggel, és az ellenség mi vagyunk. But long before it was put in a cartoon, Krishna said the same thing. De hosszú idővel azelőtt, hogy ez a rajzfilm létrejött volna, Krishna is mondta már ugyanezt. So why is he saying that everybody is the enemy? Miért mondja azt, hogy mindenki az ellenség? The enemy, Arjun, is your conception. Mert az ellenséged, Arjuna, ez a felfogásod. That these are my friends, these are my relatives, these are my enemies.
Az a felfogás, hogy ezek a barátaim, ezek a rokonaim, ezek meg az ellenségeim. And so Arjuna, he became very depressed. Arjuna nagyon depressziósá vált. Arjuna's a great devotee. Nagy bakta Arjuna. There's no question of him becoming depressed. Igazából nem eshet depresszióba, But he's doing it to teach us. de azért, hogy minket tanítson, azért ez folyik vele. Arjuna is looking out and he has an existential crisis. Arjuna figyeli a dolgokat, és egy ilyen egzisztenciális krízisbe kerül. He sees his cousin brother Duryodhan. Látja az unokatestvérét Duryodhant, He sees Dhritarashtra, his uncle. látja a nagybátyját, Dhritarashtrát, He sees his teacher Dronacharya. ott látja a tanárát, Drónácsáryát, He sees one of his friends Ashvatthama. látja az egyik barátját, Asvattámát. And Arjuna, he loses it. És Arjuna kibukik. He can't, how can I fight against them? Hogyan harcolhatnék ellenük? He has an existential crisis. Egzisztenciális krízisbe kerül. So in the beginning of the Gita, this question rose to us then, who am I? Így a Bhagavad Gita elején, ami felmerül, az ez a kérdés mindannyiunk számára, hogy ki vagyok én. Now today it's common that people, they purchase their identity off the rack in the store. Manapság szokványos, hogy az emberek az önazonosságukat az áruházban a fogasról akasztják le. Maybe you buy some old jeans and a cowboy hat, and I'm going to be like in the Western movies. Lehet, hogy valaki vesz régi farmert és ilyen cowboy kalapot, és akkor You're a young ő lady lesz and you olyan. want to purchase a very tiny bikini to attract all the men, because I'm very beautiful. Hogyha egy fiatal hölgy vagy, akkor egy kis bikinit veszel, hogy mindenki vonzódjon hozzád. And then maybe you attract somebody. És lehet, hogy tényleg vonzódni fog valaki And you hozzád. get married and you have a baby. És hozzámész feleségül, és lesz gyermeketek, And your body kind of becomes a little bigger. és a tested egy kicsit nagyobb lesz. And so then you go back to the same store, but you buy some different clothes. Akkor visszamész ugyanabba az áruházba, és másmilyen ruhákat veszel. You're still the same person, Ugyanaz a személy vagy, but you're looking for an identity. de keresed az And önazonosságodat. you're putting that identity in those clothes. És az azonosságodat így a ruhákon keresztül If we próbálod contemplate the megtalálni. matter, we've always been having an identity crisis our whole life. Ha belegondolunk, akkor egész életünkben ilyen identitáskrízisünk van. At the time of birth, who are you? A születéskor ki vagy? I don't. The baby doesn't say my name's Ishvan and I live in Budapest. Baby doesn't know. A kisbaba nem azt szokta válaszolni, hogy Istvánnak hívnak, és itt lakom Budapesten. The baby's first understanding of self-identity in Sanskrit is called anamoya. A kisbabának az első önazonosságát szanszkritül annamájának nevezik. This is who I am. I am hungry. Ez vagyok, éhes. Don't know if I'm a boy or a girl or anything, but I am hungry. Azt nem tudom, hogy fiú vagyok, vagy lány, csak azt tudom, hogy éhes vagyok. And then the child learns that this person who loves me, it's my mother. És aztán a gyermek megtanulja, hogy van ez a személy, aki szeret engem, ő az anyukám. So that's who I am. Akkor én vagyok, ez vagyok I én. am the daughter of this lady. That's who I am. Ennek a hölgynek a kislánya vagyok. And then Ez that vagyok. baby grows up a little bit. Kisbaba felnő, kicsit, And the identity changes. és megváltozik az azonossága. I am the friend of this other girl. Én ennek a másik kislánynak a barátnője vagyok. That's who I am. Ez vagyok. And then after some time, I am Hungarian. Egy kicsit később magyar vagyok, I am white. fehérbőrű vagyok, I am a girl. lány vagyok. And then they go to school. Aztán elmennek iskolába, I am a student. diák vagyok, This is my teacher. ez a tanárom. And after some time, many of the girls, they become a goddess.
És akkor egy idő után a hölgyekből, a kislányokból általában istennők lesznek. I'm beautiful. Szép vagyok. And all the boys are running after me. És a fiúk mind szaladnak utánam. And offering chocolate to me and movie tickets. És csokit és mozijegyet kapok tőlük. And then I'm the girlfriend of some boy. És akkor a barátnője vagyok valakinek. And then I'm someone's wife. És aztán valakinek a felesége leszek. And then I'm a mother. És belőlem lesz édesanyja. Now, if you think about all these different identities, Ha erre a sok különböző azonosságra gondoltok, none of them are you. látjátok, hogy egyikőtök sem ez. And all these Egyikőtök sem vagytok. identities are dependent on the existence of someone else. És mindezek az azonosságok valaki másnak a létezésétől függnek. I'm a wife because I have a husband. Feleség vagyok, azért, mert van férjem. If I don't have a husband, I'm not a wife. Ha nincs férjem, akkor nem lehetek feleség. I'm a mother because I have a baby. Édesanyja vagyok, mert van kisbabám. But what if the baby dies or the husband dies? De mi van, hogyha a kisbaba vagy a férj And meghal? this is what Arjuna is facing. És ezzel néz most szembe Arjuna. Arjuna becomes full of anxiety. Arjuna tele lesz aggodalommal. And his body starts shaking, his mouth becomes dry. És a teste reszketni kezd, kiszárad a szája. And he tells Krishna, És azt mondja Krisnának, Nata shaknunavastatum brahmativa chame manaha nimitani cha pashyami viparitani keshava. He said, I can't stay here any longer. nem maradhatok itt tovább. I'm forgetting myself. Megfeledkezem magamról. All that I see is the whole world is bad. Everything is misfortune. Amit látok, az, hogy az egész világ rossz, és csak szerencsétlenséget látok mindenhol. What's the problem, Arjuna? Mi a probléma, Arjuna? You're the same person. Ugyanaz a személy You're vagy, with Krishna. ott vagy Krisnával. The problem is, if he has to kill some of his relatives, some of his friends, then he loses part of his own identity. Az a probléma, hogyha meg kell ölnie a rokonai vagy barátai egy részét, akkor azzal elveszíti a saját azonosságának egy Because részét. my identity is based on so many other people. Mert az azonosságunk annyi minden más emberen alapul. If we post a recording of this talk later on my Facebook page, Hogyha később feltesszük ezt a leckét most a Facebookra, and 10 people click like, a Facebook oldalamra, és 10 lájkolják, 2 or 3 people comment, that was a great talk. és 2 vagy 3 azt mondja, hogy ez milyen jó volt, Then I say, yes, see, I'm a great talker. akkor azt mondhatom belőle, hogy igen, milyen jól tudok beszélni. 10 people clicked like, it must be true. 10 szerették, úgyhogy biztos igaz. But that's not who I am. De nem ez vagyok. So we're always adjusting our identity based on external things. Mindig a külső dolgokhoz igazítjuk az azonosságunkat. And it's that false identity which causes us so much anxiety. És ez a hamis azonosság az, ami annyi sok aggodalmat okoz nekünk. Every day there's thousands of people dying in the world. Minden nap sok ezer ember hal meg a világon, We don't even think about it. de erre nem is gondolunk. But if my mother dies, De ha az édesanyám meghal, or my brother or a friend, vagy a barátom, vagy a fivérem, then we're full of suffering and anxiety and pain. akkor nagyon szenvedünk, tele vagyunk fájdalommal. But what's the difference? Mi a különbség? As one of my favorite authors before I joined, his name was Kirk Vonnegut Jr., as he wrote in one book. Kurt Vonnegut Jr. Az egyik kedvenc szerzője. He said, what is it that causes someone to kill someone else? Volt az, aki a Krisna tudat előtt még, amikor jött, ezt írta, hogy mit jelent az, hogyha valaki megöl valaki mást? He said, the body's just chemicals. Hogyha a test az úgyis csak That's all kémia, it is. vegyelemek, He said, there must be bad chemicals. akkor biztos rossz elemek. So bad chemicals cause someone to kill someone else. A rossz elemek azt okozzák, hogy megölj valaki mást. So why should I cry and lament
If a bag of chemicals stopped existing, Miért siránkoznék, hogyha egy zsák elem megszűnik létezni? it's because that bag of chemicals is part of my self-identity. Azért, mert ez a bizonyos elemzsák, ez része az önazonosságomnak. They say that one of the most difficult persons to lose in your life is your mother. Azt mondják, hogy az egyik legnehezebb személy, akit elveszthetünk az életünk során, az az édesanyánk. Because I took birth from her womb. Mert az ő méhéből And születtünk, that's a big part of my identity. és ez egy nagyon nagy része az I'm the önazonosságunknak. son of this lady. Ennek a hölgynek vagyok a fia. So this is what Arjuna is going through. Ezen megy keresztül Arjuna. And the message here is that in the battle of life, És az az üzenete ennek, hogy az élet csatamezején, if we can't understand our real identity, ha nem értjük a saját önazonosságunkat, then we're going to become a victim of lamentation. akkor a siránkozás áldozatai leszünk. We won't be able to fight. Nem leszünk képesek harcolni. Like Arjuna will feel, oh my God, what can I do? My body's shaking. I just see everything is bad. Mint Arjuna olyanok leszünk, mit tudok itt tenni, és reszketünk, és mindent rossznak látunk. What happens when you see everything is bad in this world? Mi történik, amikor úgy látod, hogy ezen a világon minden rossz? People commit suicide. Az emberek öngyilkosok lesznek. And that's what Arjuna did. És ezt tette Arjuna is. That's the beginning of Bhagavad Gita. Ez a Bhagavad Gita eleje. In America we call it death by cop. Amerikában ezt úgy hívják, hogy rendőrség által elkövetett gyilkosság. There's an old friend of mine who used to stay at the Los Angeles temple. Igazából volt egy régi barátom, aki a Los Angeles-i templomban lakott. He was a troubled soul. He had some substance abuse problems. Hát egy ilyen nagyon sokat szenvedő lélek volt. Volt kábítószeres problémája. But he was always helping the devotees and things. De mindig segített a baktáknak. One day he went to the local police station. Egy nap elment a helyi rendőrségre. It's not a very good neighborhood. Nem egy nagyon jó környék volt. And sometimes people come to attack the police. És néha előfordult már, hogy jöttek emberek, és rátámadtak a So he came rendőrökre. there with his hand in his pocket. És úgy jött oda, hogy a keze így a zsebében volt, And he started walking at them in a very intense kind of way. és ilyen nagyon intenzíven nézett rájuk. And the police said, hey, take your hand out of your pocket. És a rendőrség felszólította, hogy vedd ki a kezed a zsebedből, And he wouldn't do it. és nem tette And ezt. he kept walking at him with his hand in his pocket. Egyre inkább így ment, úgyhogy a keze ott volt a zsebében. The police pulled their guns. Take your hand out of your pocket. Akkor már elővették a pisztolyt a rendőrök, és mondták, hogy vedd ki a kezed a zsebedből. And he wouldn't do it. És ezt nem tette meg, And finally they shot and killed him. és végül megölték. That was his way of committing suicide. Ez volt az ő módszere, ahogyan öngyilkos lett. True story. Ez igaz történet. So that's what Arjuna did. Ezt tette Arjuna is. At the end of the Bhagavad Gita, he said, I can't do this. A Bhagavad Gita elején mondta, hogy ezt nem tudom megcsinálni. It's just hurting me too much. And he said, I'm putting down my weapons. I'm going to be defenseless. Let them just come and kill me. Leteszem a fegyvert, ez túlságosan fájdalmas nekem, én nem fogok harcolni. Leteszem a fegyvert, és öljetek meg. So this chapter of Bhagavad Gita has a very interesting title in Sanskrit. A Bhagavad Gita ezen fejezetének nagyon érdekes címe van szanszkritül. It's called Bishad Yoga. Úgy hívják, hogy Bishad Yoga. Bishad means lamentation. Bishad, ez siránkozást jelent. And yoga doesn't just mean when you try to touch your feet to your head or whatever it is. A joga nem csak azt jelenti, ugye, hogy amikor a lábujjadat megpróbálod a fejedhez érinteni, In English we have the word yug, which means to connect. hanem ugye a jug szó
azt jelenti, hogy kapcsolódni. I think it comes from the word yoga. Yoga means to connect with God. Ez a jóga szóból származik, azt jelenti, hogy összekapcsolódni Istennel. The English word religion comes from the Latin word religio. Az angol vallás szó a religió latin szóból származik, Which has the same meaning, to connect with God. aminek ugyanaz a jelentése, hogy összekapcsolódni So Istennel. this is a very interesting kind of yoga, the yoga of lamentation. Ez egy nagyon érdekes jóga, a siránkozás jogája. You can open a yoga parlor downtown, advertise the yoga of lamentation, pay some money, we'll teach you. A városközpontban lehetne nyitni egy ilyen jóga központot, a siránkozás jogájának Good idea, központját. David? You make some money? How many people will come? Huh? Hányan jönnek ide? But actually it's very practical. De igazából nagyon gyakorlatias. Bishad is a compound word in Sanskrit, two words together in one. A bisád az egy összetett szanszkrit szó. Bish means poison, A bis az mérget jelent, and ada means to accept. az áda pedig, hogy elfogadni. So you put the two words together, it becomes another word, lamentation. Hogyha ezt a két szót összeteszed, akkor jön a siránkozás kifejezés But belőle. it literally means to accept, to own the poison of my life, the bitter reality. De szó szerint azt jelenti, hogy elfogadni a mérget az életemben, elfogadni a keserű valóságot az életemben. Many times we see in youth, people are very excited about life. Sokszor látjuk, hogy a fiatalok nagyon izgatottak az élettel kapcsolatban. I've got a beautiful body. Gyönyörű testem van. 20 people clicked like on my last Facebook post. Az utolsó Facebook bejegyzésemet 20-an lájkolták. I'm learning to play guitar. I can play 2 chords already. Tanulok gitározni, és már 2 akkordot tudok játszani. I am almost like one of the Beatles. Már majdnem olyan vagyok, mint a Beatles. We have some hope in our life. Van valami reményünk még. And then you get to about your 40s or 50s. És akkor eljutsz 40-50 éves korodra, And people have what they call a midlife crisis. és akkor jön az a midlife crisis, hogy köszi. Életközepi válságban van. Because all the things that I was hoping for, I'm going to become famous, I'm going to be the prime minister, I'll be this thing. It never happened. Mert akkor rájövünk, hogy ez a sok dolog, amit akartunk, hogy híres leszek, én leszek a miniszterelnök, stb., amiket akartunk, ezek nem történtek. And all that's happened now, I'm just a fat, overweight guy with some gray hair, not much hair. Csak annyi történt, hogy most egy ilyen öregedő, kicsit elhízott fickó vagyok, és egy kicsit, vagy nincs is hajam, vagy egy kis őszülő hajam van. And none of the girls like me anymore. És a lányoknak már nem tetszem, Or none of the boys like me anymore. vagy I a don't fiúknak have nem that tetszem. power. So we become depressed. És kicsit depressziósok leszünk. Another reason a lot of people become depressed is that they're not the kind of person that they'd like to be. A másik oka annak, hogy emberek depressziósak lesznek, az az, hogy nem olyanok, mint amilyenek szerettek volna lenni. Nem olyan fajta emberek. It's common when we have false expectations. We're expecting a lot in this relationship. When I get married to her, she's just going to serve me and she'll cook and clean and do whatever I tell her. Vannak ezek a hamis elvárások, amikor elveszek valakit feleségül, akkor elvárom, hogy igen, és majd főzni fog, és ezt csinálja, azt csinálja, mindent megcsinál, amit mondok neki. And it doesn't work like that when I get married. És amikor elvettem, akkor nem így In történt. fact, she wants to argue with me sometimes. És néha vitatkozni is akar velem, And I become very disturbed. és nagyon kibukok rajta. So Krishna speaks about this in the second chapter of the Gita. Krishna beszél erről a Bhagavad Gita második This is a fejezetében. result of false expectations. Ez a hamis elvárásoknak az eredménye. And it leads to anger, frustration. És frusztrációhoz, dühöz, méreghez vezet. Sometimes even you become violent.
néha még erőszakhoz is folyamodunk. And someone might hit their wife, or you might hit your child. Van, aki lehet, hogy megüti a feleségét, vagy a gyermekét. And then what often happens is such a person, they become more depressed. És akkor az történik, hogy az a személy, aki így tett, még jobban depresszióba esik. Because they can't face the reality of who they are. Mert nem tudnak szembenézni a valóságával annak, hogy ők kicsodák. I'm a loser. I'm not successful in life, I'm a loser. Vesztes. Oké, vesztes vagyok. And I'm a wife abuser, I'm a child abuser. Vagy egy gyermek abuzáló, vagy a feleségemet abuzáló személy lettem. And they can't live with it. És nem tudnak élni So ezzel. what do they do? És akkor mit csinálnak? They try to drown it by drinking alcohol. Próbálják elfelejteni azzal, hogy alkoholt isznak. Or taking drugs so they can escape the reality. Vagy azzal, hogy kábítóznak, azzal próbálnak elmenekülni a valóságtól. Or sometimes they kill themselves, they commit suicide. Vagy néha meg is ölik magukat, öngyilkosok lesznek. Because they can't face who they are. Mert nem tudnak szembenézni azzal, hogy kik lettek. And that their life has been a waste. És azzal, hogy az életük elvesztegetődött. So that same feeling can be applied in spiritual life. Ugyanezt az érzést lehet alkalmazni a lelki életben. Whereas on the one hand, it's very, very destructive. Egyik szempontból ez nagyon destruktív, But when we apply it in our spiritual life, it becomes a cause of liberation. de hogyha a lelki életünkben alkalmazzuk ezt, akkor ez a felszabadulás oka lesz. This is Bishad Yoga, the yoga of lamentation. Ez a Visad jóga, a siránkozás jogája. Or happiness through reality. Vagyis úgy mondhatnánk másképp, hogy a valósággal szembenézésen keresztüli boldogság. Because so much of the time we're living in a fantasy. Mert az idő nagy részében egy képzeletvilágban élünk. Everybody, Hare Krishna devotees also. Mindenki, a krisnások is. We were speaking this morning too. Sometimes the devotees think, I'm so advanced, I'm almost an incarnation. Olyan fejlett vagyok, majdnem inkarnáció. I know 4 Bhagavad Gita verses, I've been to Mangal Artik every day for 2 months in a row. 2 hónapon keresztül minden mangalán ott voltam, 4 verset el tudok már mondani a Bhagavad I Gitából. must be the next Acharya. Biztos én leszek a következő ácsája. And we live in a kind of fantasy like that. És egy ilyen képzeletvilágban élünk. And it's that fantasy which causes this unlimited misery and suffering. És ez a képzeletvilág az, ami végtelenül sok szenvedést fog okozni nekünk. But in this first chapter of the Gita, Krishna and Arjuna are offering a different type of happiness. De a Gitának ebben az első fejezetében Krishna és Arjuna egy másfajta boldogságot kínál. It's a paradox. Ez egy ellentmondásos We dolog. call it the ecstasy of insignificance. A jelentéktelenség extázisának lehetne nevezni. Everyone in this world thinks I'm going to be happy if everybody knows how great I am and I get 50 likes on Facebook, that's perfection. Mindenki más azt gondolja ezen a világon, hogy akkor leszek boldog, hogyha 50 lájkolást kapok a Facebookon, és akkor minden jó. But real happiness means when we deal with reality. De a valódi boldogság az abból jön, amikor a valósággal bánunk. Because reality, no matter how depressing it may be, is preferable to illusion, no matter how cheerful that might be. Mert a valóság akármilyen keserű is, még mindig sokkal-sokkal jobb, mint az illúzió, akármilyen örömtelinek is látszik ez az illúzió. But reality is not very popular sometimes. De a valóság nem olyan népszerű. Now, I know what you're thinking, but there's so many reality TV shows and everybody likes them. Tudom, mit gondoltok, hogy annyi ilyen realitás tévéshow van. I'll tell you a secret. Elmondok egy titkot. They're not reality. Ezek nem a valóság. You're just seeing some external side. Csak valami külsődleges dolgot láttok. And you don't see the alcoholism, you don't see the depression.
Nem látjátok az alkoholizmust vagy a depressziót. It's just a show that's going on. Csak egy ilyen show műsor tényleg. And people don't like that. És az embereknek ez nem tetszik. There's a devotee, a Hare Krishna devotee I know of in America. His name was Stamba. Van egy Hare Krishnás bakta, Amerikában, Stambának hívják. He's initiated by Prabhupada. Prabhupád tanítványa. And how he came to Krishna consciousness, it's an interesting story. És az, hogy jött a Krishna tudathoz, egy érdekes történet. He was going to the university. Az egyetemre járt. He didn't know anything about the devotees. He'd never read any books or anything like that. Nem tudott semmit a baktákról, nem olvasott semmilyen könyvet. But he was starting to ask questions. Csak kezdett kérdéseket feltenni. What's the purpose of life? Mi a célja az életnek? One day someone invited him to one of those university parties. Egy nap valaki meghívta egy egyetemi bulira. You know, with this loud music and drinking and smoking and all that kind of thing. Hangos zene, isznak, kábítóznak, stb. And he had a very strange experience. És egy nagyon érdekes tapasztalata volt. There he was in the middle of a big crowd, a party, but he felt lonely. Ott volt ennek a hangos bulinak a közepén, de nagyon magányosnak érezte magát a tömegben. We can begin our spiritual life by feeling alone in the crowd. Elkezdődhet úgy a lelki életünk, hogy egyedül érezzük magunkat a tömegben. So he was sitting in a corner by himself, wondering why in the world do I feel lonely in this big party? Ott ült a sarokban, és azon gondolkodott, hogy miért érzem magam egyedül itt a nagy tömegben. After some time, a young, pretty girl came over to talk to him. Egy csinos fiatal lány egy idő után oda ment hozzá, hogy beszélgessenek. And she talked for a long time about, I don't know, whatever is really important for young, pretty college girls. És hosszú ideig beszélt azokról a dolgokról, amik fontosak a fiatal, csinos egyetemista lányoknak. Important stuff like shoes and fingernail polish. And Fontos dolgok, mint körömlakk és cipők. whatever stuff like that, I don't know. Ilyenek, nem tudom. So she talked for a while. Egy jó ideig And beszélt. finally, she ran out of things to talk about, her fingernails and whatever it was. Végül elmondta, amit el kellett mondania, kifutott a szóból. And in the social exchange, and it was his turn to say something. És neki kellett volna most már, a fiúnak kellett most már valamit mondani. Later he told this story to the devotees. Később elmondta ezt a történetet a So baktáknak. I turned to her at that time and I asked her, I said, have you ever thought about death? Oda fordultam hozzá, és megkérdeztem ettől a lánytól, hogy gondoltál már valaha a halálra? And when he said that, her eyes became very big. És amikor ezt mondtam, akkor kikerekedtek a She said, szemei. you can't talk like that here. Itt nem beszélhetsz így. You'll spoil the whole party. Elrontod az egész bulit. Right? So that's the Hare Krishna devotees. Ilyenek a krisnások. Where they come and they spoil the whole party. Eljönnek, és elrontják az egész bulidat. By speaking about reality. Azzal, hogy a valóságról By beszélnek. speaking about things that we would rather just push in the back and ignore. Azzal, hogy olyanokról beszélnek, amit inkább csak a hátunk mögé, vagy a szőnyeg alá sepernénk. I'd rather ignore the fact that I'm a cruel, abusive person who hurts other people. Szeretném hanyagolni azt a tényt, hogy egy abuzáló személy lettem, aki másokat bántalmaz. And I just want to live in this dream, this illusion that everything is good. És ebben az illúzióban, abban az álomvilágban szeretnék élni, hogy minden rendben van. But it's kind of hard sometimes. De néha nehéz. We have a friend who is from Ukraine. Van egy barátunk Ukrajnából, And before the war started, she left the country to escape the war. és mielőtt a háború még elkezdődött volna, elmenekült előle. She found a nice place to stay, peaceful. Talált egy békés helyet, ahol lakhat. She shifted to Israel. Izraelbe költözött. What can you do? Mit lehet tenni? So when things don't go the way that we want, Amikor a then dolgok- we self-medicate. We take some drugs.
Amikor a dolgok nem mennek úgy, ahogy azt mi szeretnénk, akkor saját magunknak, tehát beveszünk valami gyógyszert, de saját magunk írjuk fel magunknak. We take some alcohol. Alkoholt, Or maybe we kill ourselves. vagy lehet, hogy megöljük magunkat. But the same emotion can be used in our spiritual life. De ugyanaz az érzés lehet hasznosítható a lelki életünkben. Because in a paradoxical way, when you've run out of everything else, you have no other solutions, you don't see any answers, that's when we can begin our life. That's when we can begin. Begin our spiritual life. Mert ellentmondásos módon, amikor kifutunk a megoldásokból, amikor semmi nem működik, amikor már nem tudjuk, hogy mit csináljunk magunkkal, akkor kezdődhet el a lelki életünk. My Guru Maharaj called that Atma Krandana, or the crying of the soul. A Guru Maharajom ezt Atma Krandanának nevezte, a lélek sírásának. Once there was a housewife who had 2 small children. Egyszer volt egy édesanyja, akinek 2 gyermeke volt. One was 6 years old, and the other, the little, was a baby, just a few months old. Az volt egy 6 éves, meg egy kisbaba. She was a stay-at-home mother. Ilyen, tehát, hogy nem dolgozott, hanem otthon volt a gyerekekkel. And one day her husband phoned her up from the office and said, I'm bringing my boss to dinner tonight, so you have to cook something very fancy. És egy nap kapott egy telefont a férjétől az irodából, hogy ma hazaviszem a főnökömet vacsorára, úgyhogy csinálj valami nagyon finomat. But the poor woman's got 2 small children. A szegény nőnek ott van a 2 gyerek. And every time she would try to go and cook, the baby would start screaming and crying. És mindig, amikor elkezdett volna főzni, akkor a pici baba sírva fakadt. And she couldn't cook. És nem tudott főzni Finally, she egyszerűen. called for the 6-year-old. Végül odahívta a 6 évest, She gave him a little money. adott neki egy pici pénzt. And she told him, you go downstairs to the corner shop Menj le ide a sarki üzletbe, and you buy, there's a red ball that has a bell inside of it, and you buy that. vedd meg ezt a pici piros labdát, ilyen kis csengő van belül. So the boy went and brought that little toy back. A kisfiú meg is vette ezt a labdát, And ezt a the mother gave játékot, it to the baby. és akkor az anyuka odaadta ezt a játékot a kisbabának. And then everything was good. És minden jó volt. The baby was looking at the little ball and it made this noise. A kisbaba figyelgette a játékot, amelyik ugye zajt adott, csengett, And the lady, she was able to go and cook. és ő meg tudott főzni. And once in a while the baby would cry. Időnként sírdogált a kisbaba, And she would come and she would shake the ball. de akkor csak jött, megrázta a labdát, Baby, oh. And he would forget about crying again. és a kisbaba megnyugodott, és megfeledkezett a sírásról. But after some time the baby took the ball and threw the ball. De egy idő után a kisbaba fogta és kivágta a labdát, And the baby started screaming. és visítani kezdett. Mothers know that sound. Az édesanyák ismerik ezt a hangot, And mothers know that now there's nothing I have to go personally. és az édesanyák tudják, hogy most már semmi más nem adhatok neki, most nekem So, magamnak kell when mennem. we learn the art of crying for God, Amikor megtanuljuk annak a művészetét, hogy sírjunk Isten után, this Atma Krandana, the crying of the soul, a léleknek a sírását, that's really the beginning of our spiritual life. ezt az Átma Krandanát, ez valójában a lelki életünknek a Not just kezdete. if you start wearing some neck beads and put some tilak on your face, or you start coming to the programs. Nem csak az, hogy elkezdünk valamilyen nyakláncot viselni, tilakot teszünk a képünkre, elkezdünk good programokra things. járni, amik jó dolgok, But it really begins in your heart de a szívben kezdődik ez a folyamat. when we start crying and crying. Amikor belül sírunk és sírunk. This is Bishad Yoga, the yoga of lamentation. Ez a bisád jóga, a siránkozás jogája. And we may be tested. És lehet, hogy tesztelnek, próbára start tesznek crying. minket. Lehet, hogy sírva fakadunk. What is the purpose of my life? Why am I here? Mi az életem célja? Miért vagyok itt? And then someone comes and gives me a new cell phone. Wow. És aztán valaki jön, és ad nekem egy új telefont. And life is good. És egész jó az élet.
I get a new toy. Új játékszerem van. I saw a bumper sticker in America. Láttam egy ilyen autóra ragaszthatós Whoever matricát. dies with the most Amerikában. toys wins. Az nyer, aki a legtöbb játékszerrel hal meg. That's some people's life. Ez Just az to see how emberek many élete. toys I can get. Hogy hány játékszert tudtál beszerezni. And when we get these toys, we forget about how miserable things are. És amikor megkapjuk ezeket a játékokat, akkor elfelejtjük, hogy milyen nyomorúságosak vagyunk. Life's not that bad. I have a new car. Na, nem olyan rossz, van egy új autóm, I've got a new boyfriend, a new girlfriend. vagy új barátom, barátnőm, And we forget about our situation. és megfeledkezünk a helyzetünkről. But when we get sick of all those toys De amikor elegünk van az összes ilyen játékból, and we just throw them, és eldobjuk őket, to hell with these things. pokolba ezekkel. I don't want this thing. Nem akarom I ezeket. want to know who I am, why I'm here. Én azt akarom tudni, hogy ki vagyok én, és miért vagyok itt. And in that situation, I own it. I accept my faults. És ebben a helyzetben felvállalom a hibáimat. I realize how insignificant and how useless I am. És felismerem, hogy mennyire jelentéktelen és haszontalan vagyok. That's the ecstasy of insignificance. Ez lesz majd a jelentéktelenségnek az extázisa. It's a paradoxical thing. At that time you can feel so liberated and so happy. I don't have to prove myself to the world. The hell with I don't care what you think of me. Ez egy nagyon felszabadító érzés, hogy nem kell már bebizonyítanom, hogy én vagyok az akárki a világnak, The hanem hell with all these toys. I'm not just a consumer meant to buy things. It's not my life's purpose. hanem lehetek az, aki vagyok. Nem kell, hogy mindent felvásároljak, nem az a célom, hogy tökéletes vásárló legyek ebben az életben, I want to know what is the meaning of life. hanem az élet jelentését akarom tudni. I'm going to ask a question which is going to make me very unpopular. Have you ever thought about death? Olyan kérdést fogok feltenni, amitől nem leszek népszerű. Gondoltál már a halálra? And I'm going to own my problems. Felvállalom a problémáimat. And that's going to help me to connect to God. És ez fog segíteni nekem abban, hogy oda jöjjek That's Istenhez. Vishad Yoga, the yoga of lamentation. Ez a Vishad yoga, a siránkozás jogája. Krishna doesn't speak anything in the first chapter of the Gita, probably why you don't like it that much. Krishna nem beszél az első fejezetben, valószínűleg ezért nem is szereted annyira. The second chapter gets going really good. A második fejezetben indul be. But what is the first verse in the second chapter? De mi a második fejezetben az első vers? Sanjaya is speaking to Dhritarashtra. Remember those two persons? Emlékeztek Sanjayára és Dhritarashtára. Sanjaya fog And he beszélni. says, Visidantam idam vakyam uvacha madhusudana. He said, hearing the Bishad, hearing the lamentation of Arjun, then Krishna said, yes, I'll speak Bhagavad Gita. Amikor meghallja Arjunának a siránkozását, akkor mondja azt Krishna, hogy igen, akkor most elbeszélem a Bhagavad Gitát. So the first chapter of the Bhagavad Gita is the foundation of the whole book. Így a Bhagavad Gita első fejezete az alapja az egész könyvnek. As my Guru Maharaj used to say sometimes, your only qualification is your disqualification. A Guru Maharajom azt szokta néha mondani, hogy az egyetlen képesítésed az az, hogy nincs képesítésed. This is real. Ez a valóság. This is Bishad Yoga. Ez a Vishad yoga. And this is what Srila Prabhupada came to teach. És azért jött Prabhupád, hogy ezt megtanítsa. Not just some religion with some rituals, Nem csak valami vallást, szertartásokat, but something practical. hanem valami gyakorlati dolgot. How I can deal with the problems in my life. Hogy hogyan bánhatok az életem problémáival. So I think we should stop there. It's time. Azt hiszem, hogy most álljunk meg, mert idő van. Do we have time for any question or comment? We do? Would you have some questions, somebody comment? Passacs. Please, thank you so much. I was thinking about similar things you've been thinking about. This
lamentation, I was just thinking that have been reading songs from the acharyas where they're expressing their lamentation, and so yeah, I was just thinking that how they helped me, because I'm sometimes tamagun, feel so bad about myself, and reading this Amar Jivana from Bhakti Thakur, so how they help, is it supposed to help me? You're going to have to translate into Hungarian, so bear that in mind. Yeah. She's not going to be able to do that. Igen. Szóval csak ez most megy. Was that good? Vagy nem muszáj az. You can just talk real loud. Oh, but you're not going to get it online. You can take this mic. I can go there. Two parts of the question also. Yeah, so igen, igen, ez a siránkozás, hogy halljuk ezeket az ácsárjáktól ezeket a dalokat, és hogy ezek hogyan tudnak minket segíteni, amilyen rossz tudatban vagyunk, és akkor igen, például a Bhaktivinoda Thakurnak van a dala Amar Jivana, hogy is így siránkozik, hogy igazából egész életében nem imádta Istent, és hogy milyen bűnös ő, milyen, hogy tud minket segíteni. Because sometimes feel that, I mean, maybe it can, I mean, just thinking, can't it increase my tamagun? Because, just this lamentation being absorbed in this. So I was just thinking how they, but at sometimes, what you said, it can get to a good point when I just think of Krishna, and it just, oh my God, I'm so fallen, but Krishna is so high, and the spiritual world is so high, and Ainanda Tanuja Kinkaram, this feeling, it comes, rubs off, but yeah. I had another thought, sorry. Igen, bocsánat, csak annyi, hogy igen, hogy translate, sorry. Hogy igen, hogy de hogy van, igen, hogy ezek hogyan segíthetetlenek, mert lehet, hogy erősíthetik el a rossz tudatunkat, hogy rosszul érzük magunkat, nem tudom, de hogy viszont néha egy jó érzés, hogy aztán Krishnára gondolunk, hogy viszont ő milyen kegyes, meg a lelki világ milyen szép. Sorry, and the other thought I just had about this, you said becoming acharya and these things. So that, I feel like that I don't want to, preach for myself, I just want to serve Krishna so good and just feel anxious and I feel that I suffer from this, that I, cannot serve Krishna well. So if you could enlighten. So igen, de hogy néha az, hogy átsárja, hogy mondta, hogy néha ilyen túl jónak akarjuk magunkat érezni, de hogy nem az, hogy így Krishnát hogyan szolgáljuk. Yeah. Köszönöm. Thank you so much. We can see that Bishad, or lamentation, is a very powerful thing. Látjuk, hogy a visád, a siránkozás egy nagyon hatalmas, erőteljes dolog. It can destroy you. Elpusztíthat. If you're identifying so much with the body and your success in life is measured by your money, by how much your relationships are going well, then you can become very, very depressed and self-destructive. Hogyha annyira el vagy merülve a testtudatban, és abban, hogy mennyi pénzed van, vagy a kapcsolataidban, és ezek megsemmisülnek, akkor ez nagyon-nagyon önpusztítóvá válhat. But it can also be positive. De ugyanakkor pozitív is lehet. It can be the cause to help you to grow. A növekedésednek az okává is válhat. I've got to get it together. And it can be the cause for spiritual life. És az oka lehet a lelki életednek. So there's different types of lamentation. Különböző fajta siránkozások vannak. And people, they say that you should, in psychiatry, they say you shouldn't be depressed, or there's another phrase they use.
You should have a positive attitude about yourself. Hogy legyen pozitív attitűdöd magaddal kapcsolatban, ne legyél depressziós, mondják a pszichológusok. And you go to somebody and you ask them, how are you doing? You ask somebody, how are you doing? Hogyha megkérdezed valakitől, hogy hogy vagy, You say, yeah, fine, everything's good. jó vagyok, minden jó. But what he doesn't tell you is that his wife is cheating on him Amit nem mond el neked, az az, hogy a felesége megcsalja, because he's an alcoholic and he beats her. mert ő alkoholista és veri. Doesn't tell you that his 17-year-old son is become a drug addict. Nem mondta el, hogy a 17 éves fia kábítózik, And his 15-year-old daughter just got pregnant from a Muslim boy. a 15 éves lánya pedig terhes lett egy muzulmán fiútól. You ask him, how is everything? Megkérdezed, hogy hogy vagy? Oh, great, everything's good. Yeah, it's fine. Minden rendben. We convince ourselves like that. Meggyőzzük magunkat. But it doesn't change the reality. De ez nem változtatja meg a Your valóságot, life stinks. hogy az életed büdös. You got a problem. Problémáid vannak. So it doesn't mean that we're just becoming self-destructive. Nem azt jelenti, hogy csak ilyen önpusztítóak leszünk, But this B-shot is based on reality. hanem a siránkozás valóságon alapul. When I understand and accept my insignificant position, Amikor megértem és elfogadom a jelentéktelen helyzetemet, and I cry out, I use that in my meditation, I use that in my spiritual life. és ezt használom arra, hogy sírjak valójában a lelki életben. Is that helpful? Ez segít? Yes, just can't it go the wrong way also? Yes, that's what I'm saying. If I'm thinking of myself and so much is me, then it becomes destructive. Hogyha csak magamra gondolok, hogy szegény én, akkor lesz önpusztító. Tehát igen, mehet a rossz irányba is. But if I can give that up and start thinking about other people, De ha ezt fel tudom adni, és képes vagyok másokra kezdeni gondolni. And I can think maybe, is there a God? Who is he? És gondolok arra, hogy van-e Isten, és ki ő? Can I have a relationship with him? Lehet nekem kapcsolatom vele? How can I please him? Hogyan tehetem őt And then elégedetté? for devotees, like you were saying, that becomes their anxiety. I want to please him more. És ahogy te mondtad, az lesz az aggodalmat, hogy jobban elégedetté szeretném tenni Istent. But I'm so useless. Who am I? I'm just one little tiny person. De olyan haszontalan vagyok, ki vagyok én, csak egy pici jelentéktelen And then személy. Krishna tells Arjuna, És akkor Krishna mondja Arjunának, Nimita matram bhavasavi satya. You be my instrument. legyél az eszközöm. And Arjuna becomes empowered and can do so many things. És akkor Arjuna fel van hatalmazva, és annyi mindent el tud intézni. But it's all based on this Vishad yoga, this yoga of lamentation. De ezen a Vishad jogán alapul az egész, a siránkozás So jogáján. this is the purpose of our movement. Ez a mozgalmunk célja. That's why we're not always very popular. Ezért nem vagyunk olyan népszerűek sokszor, We want to tell people the truth. mert az igazságot szeretnénk megmondani az It's a very, very embereknek. positive message. De ez egy nagyon-nagyon pozitív And it's üzenet, something that everybody can practice in their own life. és ez valami, amit mindenki tud gyakorolni a saját életében. As Srila Prabhupada, our founder, said in one lecture, Ahogy Srila Prabhupád, az alapító ácsájánk mondta egy leckében, he said, we don't want your money. egy előadásban, hogy mi nem akarjuk a He pénzedet, said, we don't care if you become a member. nem mindegy nekünk, hogy tag leszel-e, We just want to see people happy. csak azt szeretnénk, ha boldogak lennének az That's the emberek. purpose of this movement. Ez a célja ennek a mozgalomnak. And if you'd like to help with that purpose, you can give donations, you can come and become a member, but you don't have to. És hogyha szeretnél segíteni, akkor adhatsz adományt, vagy jöhetsz és taggá válhatsz, de nem muszáj, hogy ezt tedd. We just want to see people happy. Csak azt szeretnék látni, hogy az emberek boldogok. Okay? So thank you very much. I think, what's happening now? Do you want to make some announcement? Some more kirtan, okay? So we'll do some more kirtan today. You know, we have this idea. Van ez az elképzelésünk,
if everybody in the world would chant the names of God. Hogyha a világon mindenki énekli Isten neveit, Whatever name of God they like. bármilyen nevét Istennek, amit ők Allah, szeretnek, Jehovah, whatever. Allát, Jehovát. But we really believe that if everybody would come together and chant the names of God, this world would become a different place. Hogyha a világon mindenki énekelné Isten nevét, Istennek azt a nevét, ami neki tetszik, akkor ez a világ egy más hely lenne. We've been to Ukraine 4 times in the last year. 4-szer voltunk Ukrajnában ebben az elmúlt évben, And I have a lot of friends in Israel. és van sok barátom Izraelben is. And I want to do something to help them. És szeretnék valamit csinálni, ami segít nekik. But what can I do? De mit tudok tenni? What can anybody do? Mit tud bárki is Giving tenni? billions of dollars and it's not solving the problem. Sok milliárd forintot, sok milliárd dollárt dobtak ezekre a dolgokra, és nem segített. But we have this idea that if everybody could come together, and the Russians and the Ukrainians and the Hamas and the Israelis, everybody come together and do kirtan. De van ez a meggyőződésünk, hogyha összejönne mindenki, az ukránok, az oroszok, a humoszok, az izraeliek, akkor, és együtt kirtanoznának, akkor megváltozna a világ. Köszönjük szépen. Akkor most együtt fogunk énekelni. Srila Prabhupada ki, Veda Bhakta Vrinda ki, Gaur Premanandi, Vaishakalpatarubhishcha, Kripa Sindhubhyeva cha, Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namaha, Nandakoti Vaishnava Vrinda ki jai. Thank you, Krishna. Can you put your bead bag in someone if you can find you out to the bathroom?